Sziasztok gyerekek! Bőjök vagyok, beteg vagyok, itthon vagyok. És akkor mi mást csinálna az ember, és hogy Xboxozni. Igen. Itt ez a kis rossz fiú. Hogy is jelentettem az ujjam, és már bekapcsolom. Kurva erő. Imádom. Kockulni ezért nem kockulok, mert nem jó a gép. Az Xbox-attól még jobb. Szerintem most elemet kéne bencserélni a kontrollerbe, mert már tegnap is jeleztenek el. És hogyha minden igaz, és is mutatom, hogy milyen játékjaim vannak hozzá. De Spider-Man 2, ami alapból így van. Az a húgomé. Én is így szoktam használni. Csinálod. Mi? Forza-t. Just Dance 2015. GTA 5. Dance and Drive Spotlight. És amit most nem találok, hol van? Pedig az meg kéne. Tök mindegy, az Assassin's Creed Black Flag és az Assassin's Creed Unity. Amiről fingom nincs, hogy azok hol vannak. Tök mindegy, nincs meg. Majd előjön. Lehet szobába, vagy nem tudom, hogy hol van. Már mindegy, én bozsák voltam. Héten több videó is fog jönni, mert ugye itthon vagyok. Addig így nézek itt. Kezdeni, hogy tokám lenne. Na, sziasztok!